Sziasztok, egy kártyatrükköt fogok mutatni. Mondjuk, hogy húzzon egyet. Mondjuk azt. Megnézik. Helyére rakják. Emelek egyet. És nem itt van. És kikeressünk a jokereket. Három joker. Ilyen is mutatom. Azt mutatom, hogy itt van egy joker. Még egyszer mutatom. Itt van egy joker. Lerakom. Itt van egy joker. Lerakom. Itt van egy joker. Mutatjuk a nézőnek, hogy húzzon egyet. Vagy mondjuk. Mutasson rá kettőre. Ez meg ez. Na. Itt van egy joker, és itt. Ezt a jokert ide berakjuk közé. Én találtam ki. Így van. És akkor ott van. A választások. Ja. Igen.